Én is készen állok Veszprém 2. számú választókerület képviselőjelöltjeként is. Születésem óta minden odaköt, és ott szeretném leélni az életemet. Az elmúlt hónapokban még jobban megismertem a körzetet. Minden nap járom a településeket. Szeretek az emberek szemébe nézni és kezet fogni velük. Biztosítani őket arról, hogy dolgozni jöttem, és hogy én itt leszek akkor is, amikor felelősséget kell vállalni. Mi mindannyian ezért jöttünk. Nem kenyérért. Ennél nemesebb a célunk. Mi azért jöttünk, hogy a kovász legyünk. Egy békés erő, amely a megfelelő helyen és időben neki indul, és lassan, de feltartóztathatatlanul megváltoztatja maga körül a világot. Öröm és megtiszteltetés, hogy ebben veletek együtt vehetek részt. Köszönöm nektek!